Vaj. Hozzávaló Mutasd a mögrét oldalról? Ezt is rakunk bele. Az a vaj, igen. Ott egy szép kanálvaj. Meg egy. Hülye a húst nem Az pazaroljuk. előétel, az előétel. Na jó, ott a kis hús az előétel. Egyéb az meg, egyéb! Csuklás elleni recept. Ördögmódra. Egy kanálval. Ezután biztos, hogy a pokolra jut. Ha másnap holnap reggel. Icipici Pók. Az nem az. fűszerek. Várjál, mutasd közelről. Majd én megyek közelre. Egy kis fűszer. Várjál, hadd azért zoomoljon rá. Ó, tökéletes, jó van. Leültem bazd. Egy lehelletnyi mustár. Tényleg csak egy leheletni. Igen. Éppen csak egy hangya faroknyi. Egy pici kis piros paprika. Finom. Csak egy kis kicsi. Ezt jó megaszoltam, baszod. Egy csepp étolaj. Először lukat csinálunk az olajnak. Olajnek? Várjál. Ó, hogy belement, jó, látom ott lötyög. Ó, villant a fénybe. Közben a porra még nyújtom, azért nem látod. Egy bábú, azt azért most kiadjuk. Hát a kékkel te vagy, azt ne rakd bele. Tesco-s vegetával fűszerezve. Jaj, egy pici medmel. Egy pici! Na. Ne buríts ki, jó? Nem van, később. Jó. Hülye gyerek. Na most még mielőtt várjál pillanat, lefújom az azt. Ne menjél bele, bazd meg kamerába. Lefújom az asztalt. Kis segítségre lenne szükségem, egy picit megtartom először. Egy picit megtartom. Na most, mivel az előbb említettem, ott az étolaj. Mivel az előbb említettem, ugye el akartam mondani, hogy ez azért van, mivel hogy a csávó már körülbelül 2,5 órája csuklik megállíthatatlanul. Ezért készítünk egy mixet, hogy elmúljon. Ördögmódra. A héját ne rakd bele. Nem rakom. 2 szelet hagyma. Úgy. Bazdmeg, ha ez belefér a szájába, akkor tapsolok. 2 szelet vörös hagyma. Már fölvettem, nem mutatj. Inkább nézzük azt az arcot, amivel keresi, hogy meg mit lehetne vele rakni. Fog már egy pillanatra? De mi vagy basszolt, te hülye. Fog meg egy pillanatra. Mit találtál, te hülye? Nem, rakjál hangot el. Mire? Jó, Arra ott a rádió. Majd rakok rá hangot. Emlékszel, te még nem parancsolhatsz. Itt ketten vagyunk főnökök. Na és az a kettő az nem te meg én vagyunk, hanem a rohad meg én. Ó, ácsi. Várjál. Rozi! Mehet bele. Egy csipetnyi fahéj. Tényleg csak egy csipetnyi, éppen csak egy hangyafaroknyi. Plusz-minusz 3 kiló. Azóta mi? Ja, az a Egy pepperoni. pepperoni. Pepperoni? Egy fél vagy egy egész? fél. Vagy egy egész. Egy fél pepperoni. Mint hogyha valami lenne rajta gyík. Komolyan úgy néz ki, ha valami nem is gyík, hanem ilyen nem leguán, ilyen kaméleon, vagy valami ilyesmi hülye, hüllő lenne, na, kész. Tényleg úgy néz ki. Nézd meg! Úgy néz ki, mintha valami gyík lenne rajta. Kurva jól jöttem. Ez tényleg fasza. Egy kis szárított gomba. Várjál. Mivel ma még alig evett gombát. Várjál, hadd vegyem fel a címkéjét. Nem az van, nem. Nem idén magozott, megy akármi, faszom tudja. Mindegy, ott a szállított gomba a kezedbe. Ott. Várjál, el kell közelíteni neki, mert nem lesz tiszta a kép. Ott. Itt se tiszta, most mindegy.
Mondom, ha ez belefér a szájába, akkor tapsolok. Egy csipetnyi cukor. Egy pici. Az tényleg pici, már nem látszik. Hapci. Aztán lassan siessén, ahol lassan 6 percre vesszük a videót. Na jó, még csak 5 perc 20, de mindjárt 6 perc lesz. Az ott mi? Metéltészta, cérnametélt. Ja, cérnametélt értem. Hogy ne viszkedjen a zálla. Az úgy szépen bele is van. Várjál, így mutatom. Hogy szépen bele is van állítva az a cérnametélt. Na. Ácsi, már csöpög! Jön ki az olaj. Az nem az, de az olajt bögted át, te hülye. Átbögted az olajnak a helyét. Ó, valami volt a telefonoddal, azt hiszem hívott a szerelmed. Ez mind belemegy abba a szájba. Oda. Úgy ronda volt. Csipetnyi majoronna. Morzsolt. Jaj, rámorzsolod. Aztán most már valaki más is tartsa ezt a szart, mert kezd fáradni az ujjam. Persze, hogy kell. Már 6,5 percre veszik, most már valamit csináljál. Ne én tartsam, mert elfájdult a kezem. Már hülye 4 percet tartom. Életeszem, bazd meg. Engem nem érdekel. Hülye, nem etetünk el, És te hülye. készen áll a... Várjál, veszem a pofádat. És készen áll a csuklás elleni Szérum. gyógyszer. Szérum. Ez nem szívószál. Nagyra a szája. Óckodik a srác. Egyszerre a tésztát. Egy nagy harapás. Bemegy az. Már ott volt a csücske. Ja, éppen csak a végén volt ki. Bemegy az. Plusz-minusz a fele. Simán bemegy. Na ne hőgjél, vazd meg, egy meg azt elmúlik a csuklásod. A tészta megbökte az izéját, azért nem ment be. Ajaj, a szájpodlását, jaj. Azt a tésztát harap, de úgy. Hogy? Viszont azt egyszerre kell megengedni, mert különben nem hat. Nagyra. Bemegy az, már benn van, már csak... Az már benn volt. Oly, mint a fagyit. Még a... Ó, sirály. Mutasd azt a karalat. Mutasd a karalat. Elmúlott a csuklásod, te hülye. Megetted és elmúlott. Ajánljuk. Ó, várjál, mi A volt? fajt. Ezt te kell rágni. Végén kell. Ezt te kell rágni a végén, ez a desszert. De azért, ha mutatom a tenyért, bazd meg! Na, most én nem fogom abba hagyni a csuklásnál. Azt a picsa. Ja, ezt Ugye összeesik ez a hülye. Nézd ide, gülőszemekkel. Gülőszemekkel, így nyisd ki. Úristen, bazzeg, én már félek. Komolyan. A videón úgy nézett ki, bazzeg, félni kell tőle. Azon gondolkodok, Na, lemegy! mi van benne ilyen rágós? Azt én sem tudom. Mit rág pedig? Hagymát. Vajat? Hagymát. Ja. Na, Bazd meg, már 9 perce veszem. na, azt Yes. told be, azt jövő héten sem fogok csukni. Már finom a hús, finom falat lesz rajta. Van maradhús is? Na, most tettem rá egyet. És a gyógymódom bevált. Még egyszer. És a gyógymódom Dr. Roland. bevált. És ha jól belegondolunk, akkor ez alatt a jó pár perc alatt egyet nem csuklott, nem hogy kettőt egymás után, mint ahogy szokott. Na! Ja, a 9,5 perce veszem, ezért a 10. percnél azt fogom mondani, hogy viszontlátásra, de most még nem. És jó kedve lett egyből, mert nem csukli. És jó kedve lett egyből, mert Köszönjük nem csukli. szépen Dr. Roland a viszontlátásra. Leveleket a szerkesztőségbe. Nem csukla.